Jó, én másként készítem. És a nyuszi hozott? Egy. Mit hozott a nyuszi? Nem tudom. Gyurma meglepetés tojást. Gyurma tojást. Ez mi van benne? Nem tudom, nyisd ki. Meglepetés. Nem tudom. Mi? Próbáld meg így a kis ujjacskáddal. Lefejteni róla a gyurmát. Meg kell küzdeni értem. Bizony. De a Jussi akarat elé minden miatt. Vigyázz csak, ne a földre menjen. Na? Segítek. Segítek, na. Egy kicsit megkezdem a tojást, jó? Hú, de jó becsomagolta ez a Jussi a gyurma tojást. Ez hányadik húsvéti is a tavarának? Mindjárt Ez a harmadik húsvétja. Mi van benne? Mi van benne? Jaj! Mi az? Mi az? Na mindjárt kiderül. Gyurma meglepetés tojás? Aha. Nyisd ki az ajándékot benne. Ja, szépen le kell pucolni az utolsó darabig a gyurmát. Igen. Jó. Mi ez? Nézd, segíthetek? Nem tudom kinyitni. Nem bevált ilyet. Igen, tőle. Mi van benne? Hello Kitty. Honnan látod a cipőjéről, hogy az Hello Kitty? Ó, ez te szuper! Mutasd meg! Mutasd meg! Hello Kitty. Megy a gyűjteménybe. Többi közé.